Jó. Mi van veled? Cinkni? Mondd meg nekem ilyen. Mit tudom én? Valami szar. Jó. Közben megy a film. Jó lőttünk. Az emberek az utcán, akárhol levelek. Sodorja a szélüket, ha nem értem mi van veletek. A boldogságot keresed, de eladod a barátos. Nem vágod a helyzetet, magad hogyan találod. Gazdagnak is nehéz, mondom neked nehéz. Hát nem még úgy, hogy mindenedet felélsz. Lenéz a sok köcs, akik régen kölcsön kértek. Nem vágod, lenéznek. A haszon csak egyedül, csak az egy számít. Inkább akiket szeretsz, azokért megtegy akármit. Tűzön vízen szaladok, nem állok én meg soha. Az, hogy eladjak én bárkit is, kevés lenne egy csoda. Sorban nem állok, hisz elég méről érkezek. Te azt hiszed, húzódok, mikor napokon át éhezek. Hát ezért mondom azt, hogy hegyezed a füledet, mert én vagyok a szikra, mi lobbantja a tüzet. Mi ez? Mi lett ebből? Mondta, hogyan látod? Holmik is sírnak, meg kajak nem vágod. Hogy mi a francról szól? Hogy mi lenne a lényege? Mi lenne, ha oltás helyett a másikra figyel? Mi ez? Mi lett ebből? Mondta, hogyan látod? Holmik is sírnak, meg kajak nem vágod. Hogy mi a francról szól? Hogy mi lenne a lényege? Hogyha oltás helyett inkább a másikra figyel. Itt az idő végre, hogy kinyissam a szemet. Nem strapálom magam, ami volt, azt tettem lettem. Mert mindenkibe csalódtam, akibe csak lehetett. Szembes panom volt a hátam mögött, neki nevetett. Mindig azt vártam, tesó, hogy majd megjavultok. De egy élet kevés rám, mert mindig elárultok. Mert ha nincsen pénzem, tesó, nem vagyok a spanod. Én a tűzben mentem, értettem, megféltetted a karod. De elmúlt már a szép idő, elmúlt már rég. Mint egy kártyavár a bandánk, hogy hullott szét. Én nagyon jól tudom, hogy nagyra vagy magaddal, de most már nem is semmire a hamis szavak. Amikor tükörben nézek, kicsit elgondolkodom, mert szemem tükré látom, hogy ott a fájdalom. Amikor elárul a testvéred és elárul a család, szétnézel és levágod, hogy itt már nincsen barát. Mi ez? Mi lett ebből? Mondta, hogyan látod? Holmik is sírnak, meg kajak nem vágod. Hogy mi a francról szól? Hogy mi lenne a lényege? Mi lenne, ha oltás helyett a másikra figyel? Mi ez? Mi lett ebből? Mondta, hogyan látod? Holmik is sírnak, meg kajak nem vágod. Hogy mi a francról szól? Hogy mi lenne a lényege? Hogyha oltás helyett inkább a másikra figyel. Kapaszkodom felfele, célom csak a csúcs lehet. Nevet a sok celent, hogy ki is ez a gyerek. Itt van tessék egy szelent, látunk, hogy a kélyes vagy, hogy a rímemet jó beloptad. Látod, ezt is sajnálod. Milliót hoz még több, de mennyi még, hát Istenem. Melózok és éhezek, csak hogy számlát fizessek. Kint lesznek az emberek, a múltot kezd megjelenni. Letöltött pár éveket, csak neked köszönheti. Feledésben nem merül, ezt nem lehet kitörölni. Hogyha a vamzerkodás megéri, akkor ezt minek nevezi? Címlapokon szerepelsz, téged látni mindenhol, hogy meghalt egy ember, aki leesett a létráról. Törölve az adósság, és hogy húzódott az idő, úgy a tartozás is megnőtt, de itt nincsen közjegyző. Még most sem értem, miről szól ez a pár sor, csak annyit tudok, hogy az egész 3 szó 10 sor. Mi ez? Mi lett ebből? Mondta, hogyan látod? Holmik is sírnak, meg kajak nem vágod. Hogy mi a francról szól? Hogy mi lenne a lényege? Mi lenne, ha oltás helyett a másikra figyel? Mi ez? Mi lett ebből? Mondta, hogyan látod? Holmik is sírnak, meg kajak nem vágod. Hogy mi a francról szól? Hogy mi lenne a lényege? Hogyha oltás helyett inkább a másikra figyel. Még most sem értem, miről szól ez a pár sor. Csak annyit tudok, hogy az egész 3 szó 10 sor. Csak annyit kérek, hogy a Jóisten kísérjen az utamon. Igaz, magam úrra vagyok, de ha veled is nem mulatom. Elhozom a jó kedvet, gyerünk csak hátra. A pihe puha ágyadból, többen a valóságra. Kezdett vágni, miről szól, hogy mit is jelent ez. Mitől a gát megreped, mitől szív széthasad. Neked még nincs agyad.